Bár nap mint nap hallani településekről, ahol az emelkedő energiaárak miatt intézmények működését függeszti fel a helyi településvezetés, Bátaszéken másképp gondolkodtak. Igaz, az elmúlt napokban számos hamis információ látott napvilágot a Művelődési Ház és a Marketing Nonprofit Kft. Jövőjéről, a hivatalos döntés a további működés mellett foglalt állást. Októberben, novemberben és decemberben ugyanúgy fog működni a Petőfi Sándor Művelődési Ház, mint ahogy eddig. Voltak itt találgatások, illetve nyilván egy település életében is azért szerepet játszhatnak a mendemondák és a pletykák, főleg, hogyha mondjuk egy komoly döntés előtt áll mondjuk egy városvezető testület, egy önkormányzati cég életében. Ugyanakkor elmondhatjuk, hogy október 1-től ugyanabban a formában működik tovább a Művelődési Ház, ugyanolyan formában várja mindazokat az érdeklődőket, hozzánk érkező csoportokat, nyugdíjas klubokat, táncos vagy éppenséggel zenés mulatságokat, szervezőket, ahogyan eddig. Tehát tulajdonképpen változatlan minden. Nyilvánvalóan mi is próbálunk odafigyelni ezekben a nehéz időszakokban, hogy úgy spórolunk, ahogyan tudunk, a nadrágszíjat egyre-egyre beljebb húzzuk, próbálunk odafigyelni az optimális energiafelhasználásra, de minden változatlanul működik tovább. Ezzel párhuzamosan azért több olyan programnak is búcsút kellett inteni, melyek az elmúlt esztendőkben folyamatosan részei voltak Bátaszék életének. Ugyanakkor két kiemelt programra lesz forrása a szervezőknek. Az október 1-én hagyományosan megtartott idősek világnapi rendezvényünk is már elmaradt. Ugyanakkor a 70 éven felüliek karácsonya nem marad el, ezt szervezzük, és minden érdeklődőt sok szeretettel várunk majd az iskola tornacsarnokában. Erről a rendezvényről ugye tudni kell, hogy közel 400 szépkorút vendégül látunk valamilyen kis műsorral is, ajándékkal, valamint vacsorával kedveskedünk. Ezen felül a képviselő testület döntésének megfelelően a Bátaszéki Advent rendezvényét is meg tudjuk tartani. A többi nagyobb rendezvény az elmarad, illetve hát el kell mondanom, hogy ugyanúgy tarthatók bálok, ugyanúgy tarthatók karácsonyi ünnepélyek, ugyanúgy megtartható az október 23-a, ugyanúgy lesznek kvízbajnokságaink, és hál' Istennek most már hétvégén tudtam mérni azoknak a partnereknek, akik várták az üzeneteimet a kiállítás szervezéssel és rendezéssel kapcsolatban, úgyhogy elmondhatom, hogy a következő két hónapban Székely Lázár bátaszéki fafaragó kiállítását nézhetik meg a Petőfi Sándor Művelődési Házban, és Szijjártóné Terike foltvarró munkái is kiállításra kerülnek nálunk a házban. A Marketing Nonprofit Kft.-ről szólva Csötönyi László azt mondta, egyelőre tovább folytatják a munkát. Az önkormányzat pedig az év végén az éves szakmai munka beszámolóját követően dönthet majd arról, továbbra is életben tartja-e a Város Gazdasági Társaságát.